Még mindig több ezer eurót költesz Kovácsok a hegesztésért. Gyere és próbáld ki ezt a forradalmian új 3:1 lézerhegesztőt! Acélláncokat vágsz mindössze 3 másodperc alatt, sérült korlátokat lazítasz 5 alatt, és rozsdát távolítasz el a régi ajtókról 10 alatt. Még egy 5 éves kislány is profi módon használhatja. A nagy teljesítményű üzemmód úgy vágja át a fémlemezt, mint a vajat. Az alacsony fogyasztású üzemmód a fém karcolása nélkül távolítja el a rozsdát. Csak csatlakoztasd otthonod bármelyik konnektorjába. Ezzel a szerszámmal hegesztésszakértővé válsz.